Na hát szavaztuk, igen, jól látjátok, egy újabb Minecraft Gaming MC sorozat. Elkövettem egy hibát. Ugye voltak régebbi videóim, próbálkoztam, sötöbö. És felvettem egy Minecraft részt. És amikor kitöröltem, hát kitörlődött a videó. Szóval így most elveszett egy rész. De... Jaj, de megértem, azt hittem, hogy klipet. Röviden az volt a részben, hogy... Itt lementem. Fakékkal. Bányáztam szenet. Öltem malacot. És ehhez hasonló kaliberű cuccok voltak. Szóval, ja. Kérzék 0. Még mindig 0. Max level. Igazából ki lehet sütni, szerintem. Szén nélkül, de most csak egy olyat, hogy... Na. Nekem ezek ajtók úgy tűnnek, nem az erősségeim. Igen, ezt úgy meg akartam nézni, hogy itt mi lehet. Az konkrét. Az úgy konkrét. Lyukacska. Nézzünk csak meg valamit. Aha, alatta víz van. Igazából most olyan bányászhelységeket keresek. Na, megint bejött. Elnézést. Ó. Jóló. Ezt ti is látjátok? És jön már ilyet, hogy mindegy. Fuck. Hol kell kivenni? Erről jöttem. Na mindegy, most jövök erről. Ez írtó királyhely. Szóval ja, láttam, hogy ott előbb ott volt város, és de előbb gondoltam. Még nem szedem ki. Ez egy kicsit később. Szeretnék majd találni egy dungeont. Most úgy, olyan jött. Akkor viszont ezt most már kiszedem. Kalapács, kalapács. Ó, gyerekek, ez olyan fényes, sötét már, hogy én se látom. Még van vas. Aha. Jóló. Oké, megvan. Én nem szeretnék sötétbe bányászni. A lovak miatt, meg hogy nem össze lehet keverni a érceket, meg ilyenek, és akkor ez így szar. Biztos hagyok itt valamennyit. Amúgy, hogyha
Ha itt hagyok egy ilyen szénércet, akkor ez tovább vissza tud fejlődni? Vajon? Mindegy, egyet azért ott hagyok. Szóval teszek ide két jelzést. Ide. Így. Na, igazából én csak egy ilyen rövidebb részt terveztem a mára. Jaj, még itt vannak a cuccok, amiket bányáztam. Kértek? Én most nem, köszönöm. Fölnézek ide a hegy tetejére, hogy itt mi van. Még azt. És akkor itt vagyok a legtetején. Oh my god! Azt látjátok? Azt. Ott egy folyó. Ajst. Jó kis hely. Lefele, gondolom gyorsabb lesz. Na, szóval akkor szerintem ennyi lesz a mai rész. Mondtam, nem lesznek olyan nagyon hosszú részek. Ezzel nem lehet. Ezzel sem. Mivel lehet? Fával. Szerintem onnan fogjuk folytatni, hogy ez a cuckomból még itt égni fog. Ja. Na, akkor én megköszönöm nektek a figyelmet. Sziasztok!